Szép estét kívánok! Köszöntöm a Fehérvári Beszélgetések nézőit. Mai adásunkban két témával foglalkozunk bővebben. Vendégem Lukács József közíró, tisztelettel köszöntelek. Én is köszöntök mindenkit, köszönöm a meghívást. És természetesen az ukrán-orosz háború az egyik témánk, a másik pedig, ahogy megígértük az elmúlt héten, a labdarúgó NB1 helyzete, légiós körkérdés és így tovább. Nos, hát az, amit szerettünk volna elkerülni, az orosz-ukrán háború, az már elkerülhetetlen, hiszen működik. Viszont vissza kell, hogy tekintsünk, hogy hogyan alakulhatott ki a helyzet. Az a igazság, hogy ebben a helyzetben egy közíró, egy műsorvezető legfeljebb annyit tett, hogy közli annak az oldalnak az érveit is, amelynek a fősodrású nyugati sajtó elsősorban, és az ebből dolgozó magyar médiumok nem, vagy inkább csak az összefüggésekből kiragadva adnak helyet. És pontosan ezért kértelek arra, és állapodtunk meg, hogy erről beszélgessünk, hogy egy egységes kerek egészét nyújtsunk a köznapi embernek, érthetően elmagyarázva, hogy mi történt a múltban, mi vitt eddig. Hiszen percről percre változik a helyzet, nyilvánvaló, hogy most nem a napi, illetve a napi eseményekről beszélünk. Nos, hát akkor kezdjük az alappal. Hát... Így van, a történelmi, illetve a közelmúlt politikai eseményeit össze kell foglalni ahhoz, hogy megértsük azt, hogy ez a helyzet miért alakult ki. Tulajdonképpen az ukrán-orosz határon egy úgymond nagyon veszélyes világháborús helyzet, hogy ez hogyan és miért alakult ki. Le kell szögezni azt, ugye, hogy február 23-án hajnalban Oroszország katonai támadást indított Ukrajna ellen. Le kell szögezni azt, hogy mikor az mindenkinek köztudomására jutott, akkor a magyar kormány képviselői, a magyar miniszterelnök és a külgazdasági és külügyminiszter több fórumon, így a most ma éjszaka 3-kor befejeződött Európai Uniós Fórumon, amelyet az ukrán-orosz konfliktus megtárgyalásának alkalmából szerveztek, elmondatott az, hogy Magyarországnak az az érdeke, hogy ebből a konfliktusból kimaradjon, hogy sem katonákat, sem katonai eszközöket a területre nem küld, majd ha szükség van, a humanitárius segítséget fog küldeni. A magyar államnak a legfontosabb az embereknek a biztonsága, és nagyon fontos az, hogy a keleti határok esetleges védelme okán a magyar állam keleti, a Magyarország keleti határaihoz katonai védelmet biztosítanak katonai osztagoknak és honvédelmi eszközöknek oda koncentrálásával. Tehát ez a legfontosabb dolog, hogy Magyarországnak ebből ki kell maradnia, és hogy a magyar államnak a legfontosabb a magyar emberek biztonsága. Na most miért is alakult ki ez a helyzet? Ha történelmi okokat egy perc erejéig fellapozzuk, akkor tudható az, hogy az elmúlt 1000 évben az orosz birodalomnak a szellemi, területi, kontinentális talapzatát azt a Kijevi Rusz adta, az orosz birodalom erről a területről, tehát a mai Ukrajna területéről, Kijev környékéről kezdett kialakulni észak-észak-kelet és kelet irányába. Ezért sosem lesz olyan orosz politikai hatalom, amely elfogadja Ukrajnának az Oroszországról való teljes leválasztását, hiszen gondoljuk végig azt, hogy a Szovjetunió létezésének utolsó pillanatáig Ukrajna a Szovjetunió integráns része volt, amellett azt is gondoljuk meg, hogy a mai Ukrajna területén még mindig nagyobb számban laknak orosz anyanyelvű állampolgárunk, mint ukrán és más anyanyelvűek, amellett pedig azt is gondoljuk végig, hogy a Krím-félsziget, tehát aminek, ahol a lakosság száma 90%-ban orosz anyanyelvű,
Sztálin halála után Hruscsovtól kapta ajándékba annak idején Ukrajna. Ott volt egy népszavazás, ez a népszavazás 90%-os eredményére eldöntötte azt, hogy a Krim félsziget lakosai a Krim félszigetet Oroszország integráns részének akarják tekinteni. Na most már az amerikai Egyesült Államoknak a birodalmi vezető szerepe kezd enyhülni, kezd lefele irányuló irányt mutatni, és ennek az agóniának, birodalmi agóniának egyik leágolázásaként az Ukrajna területén, Ukrajnát illetően teremtett politikai és katonai helyzet egyfajta, az agóniának egyfajta meghosszabbításaként tekinthető. Ha visszaemlékszünk, ilyenfajta próbálkozások voltak Grúzia területén, amit mostanában az elmúlt években valamilyen enigmatikus ok miatt Georgiának kell említeni. Ez a kísérlet nem sikerült. Az orosz csapatok Észak-Oszétia felé irányából Grúzia területére betörtek, és néhány nap alatt úgymond idézőjelben rendet csináltak. És utána következtek egy néhány évben az ukrajnai 2015-ben események, az úgynevezett majdani forradalom, mikor Ukrajnát politikai értelemben leválasztották Oroszországról, egy amerikai irányba terelték, és sikerült egy olyan politikai vezetést létrehozni, vagy olyan politikai vezetés megválasztását segíteni, amely egyre inkább Amerika barát volt, a mostani ukrán elnök Zelenszkij pedig kifejezetten Amerika barátnak tekinthető, és ezt a kapcsolatot tulajdonképpen Ukrajna, Amerika fele a Biden családon keresztül találta meg, hiszen a mai amerikai elnöknek az idősebbik fia évtizedeken keresztül az ukrán Gazprom, hogy így mondjam, felügyelőbizottságának az elnöke volt, és gazdasági és mindenféle területen nagyon szoros kapcsolatot alakítottak ki Amerikával. De azt is kell tudni, hogy Zelenszkij elnökségének az idején, amiről nem beszélnek, az Ukrajna keleti részén lévő kihasználatlan, nagyon a legminőségibb, legminőségibb mezőgazdasági földeket, amelyek világviszonylatban az első helyen állnak, az avval kapcsolatos moratóriumot feloldották, és úgy gondolták, hogy majd az amerikai multinacionális mezőgazdasági termékeket gyártó cégek veszik meg, de ezek a cégek későn ébredtek meg, és a moratórium feloldása után ezen nagyon minőségi mezőgazdasági területeket tulajdonképpen már ezeknek több mint háromnegyedét Kína már megvásárolta. Ehhez egy rövid adalék, ugyanis tehát napról napra tapasztaljuk mi magunk is, hogy ketté vált ugyanúgy, mint a választások előtt a magyarság is ebben a kérdésben. Nyilvánvaló, hogy nagyon sokan azt gondolják, hogy az orosz beavatkozás, ez az invázió, ez rendben van. Mások Ukrajnának szurkolnak, úgymond, hogy elkezdődik. Ehhez pedig egy nagyon jó barátunk, egy kiváló közíró fogalmazott ezt, engedd meg, hogy idézzem. Az átlagpolgárt, akit nem kötnek a feje fölött, számára átláthatatlan érdekek hatására kiizzadt hatalmi alkuk, arra intem, mielőtt elkapná a hív, hogy állást foglaljon, esetleg gondoljon Koszovó helyzetére, Belgrád, Afganisztán, Irak, Líbia, Szíria, amerikai, vagyis NATO bombázására, ahol ártatlan százezrek, hanem milliók pusztultak el csak az elmúlt évtizedekben. Hát igen, és pontosan ezért vetődik fel a kérdés, hogy én azt látom, hogy ömlik a hír a különböző hírportálokból. Ez így van rendjén. Ugyanakkor méltatlanul keveset foglalkozunk egyik oldalról a katonákkal, az ukrán és az orosz katonákkal, másrészt pedig az Ukrajnában élőkkel.
Így van, és mielőtt elő szót ejtenénk, még egy nagyon-nagyon röviden szeretnék még a közelmúlt történelméhez, politika történetéhez valamit hozzáfűzni, és pedig azt, hogy annak idején, mikor 1986-ban Ronald Reagan találkozott még a glasnost idején Gorbacsovval, akkor megígérte Gorbacsov kérésére, hogy a NATO, hogy Amerika és a NATO nem fog a Szovjetunió, illetve majd a Oroszország felé közeledni. Két év múlva volt egy új találkozás, akkor már az idősebbi Bush, tehát George W. Bush találkozott szintén Gorbacsovval, és ott megint akkor expressis verbis ígéretet tett arra, hogy a NATO tagok nem fognak katonai támaszpontokon keresztül Oroszországot felé közeledni. Ehhez képest 1996-ban az amerikai elmúlt fél évszázadnak a leghíresebb nemzetbiztonsági tanácsadója, Brzezinski kidolgozta a NATO tagjainak kelet felé való terjeszkedésének ideológiáját, és megalkották létrehozták a keleti partnerségnek a kategóriáját, ahova nem csak Ukrajnát, hanem számos más kelet-európai, kelet-közép-európai országot is felvettek. Tudjuk, hogy a keleti partnerség az a NATO-ba való belépésnek az előszobája, amellett pedig 2000-ig számos volt a Szovjetunió, valamikor a szovjet érdekszférába tartozó közép-kelet-európai ország belépett a NATO-ba. Tehát Oroszország végig veszélyeztetve érezte magát, és az elmúlt események, az elmúlt hónapokban történő események, például a Belarus, a Fehér Oroszország területén is azt mutatták, hogy az elnökválasztás kapcsán történt, ami történt. De hogyha ne veszítsünk egy mondatot se, ne pocsékoljunk a Lukaszenko vagy Lukaszenka emberi és államfői kvalitásaira, mert nem érdemes, de viszont hogyha az ellenzék nyert volna, ugye az a Svetlana Tihonovszka, akinek a férje államfőjelölt volt és börtönbe zárták, aki miután Belarus területéről eltávozott két nap múlva Vilniusba az amerikai külügyminiszterrel, egy hét múlva már az Európai Unió elnökasszonyával tárgyalt, ebből világosan lett volna vagy az, hogy az amerikai, tehát a NATO támaszpontok már néhány száz kilométerre Belarus területére épültek volna meg, és néhány száz kilométerre meg, vagy 50-100 kilométerre megközelítették volna Oroszországot. Na most már nem csak Lengyelországban, Csehországban, Németországban, és most egy szerződést fogadtak, ez amerikai-szlovák szerződést, most Szlovákiába telepítenek amerikai katonai támaszpontokat, hanem Romániának az egész keleti része, Dobrudzsa és a Fekete-tengeri kikötők amerikai katonai támaszponttá alakultak, ezért nézik el Romániának a több mint 100 milliárd eurós adósságát, és hogyha a Fekete-tengeri megközelítést nézzük, akkor kevesebb, mint 300 kilométer közelségbe került a NATO Oroszországhoz. Tehát Oroszországot el lehet ítélni, mindnyájan elítélünk egy ilyen akciót, ezt az Európai Unió tagja és a NATO is elítélte, a NATO főtitkára Stoltenberg az első órákban már beszélt telefonon Putyinnal, de mégiscsak Oroszországnak veszélyeztetve érzi magát, és ő két dolgot vagy három dolgot akar, az egyik az, hogy demilitarizálja Ukrajnát, megakadályozza, hogy a NATO-ba belépjen, és vissza akarja állítani a régi oroszországi határokat Ukrajna szövetségével együtt, hiszen miután Belarusziában nem sikerültek a dolgok, volt egy két-három napos próbálkozás Kazasztán területén, miután ugye Amerika Afganisztánból kivonult, és ott az úgynevezett keleti szövetség, amelyeknek nagy része ez katonai szövetség, orosz hadtestekből áll, két-három nap alatt szintén ennek a próbálkozásnak véget vetett. Tehát a dolgot Amerika szempontjából, Európa szempontjából és Oroszország szempontjából is kell mondani, és el lehet a végén mondani azt, hogy tulajdonképpen ezt az akciót Oroszország kezdeményezte a saját, hogy is mondjam, céljai és félelmei alapján.
Amerika hozta létre, és a politikailag gyenge Európai Unió pedig szemlélője az egész történetnek. Igen, tehát a tiltakozásról szeretnék egy rövid gondolatot megosztani, mert tiltakozni kell. Persze. Ugyanakkor itt van egy kommentár, abban semmi baloldali, szocialista, liberális nincs, hogy egyesek berakétáznak, bevonulnak a szomszéd országba, és ez vonatkozik mindenkire. Ha ebből csinálnak precedens, az akkor a világnak annyi, tehát akkor vagy az van, hogy mindenkinek tilos, csak az amerikaiaknak, a britteknek és az oroszoknak szabad, vagy pedig tiltakozni kell minden formája ellen. Ez teljesen világos. Mit tiltakozni kell minden formája ellen, csak ugye az összefüggéseket meg kell nézni, hogy kinek milyen félelmei voltak. Oroszország nagyon hosszú ideig politikailag próbált elérni mindazt, amit az előbb felsoroltam, amit most katonai beavatkozással próbál elérni, és itt arra kell mindig gondoljuk két dologra. Az egyik, ugye látunk képeket, olvasunk, hogy milyen körülmények alakultak ki. Hajnalban támadták Harkovot, Kijev kiürült. A nyugati határok fele több 10 kilométeres autósorok vannak. A magyar konzulátuson, a kárpátaljai magyar konzulátuson több mint 60 ember len van az alagsorokban, és ott próbálnak ugye tovább élni, hogy így mondjam, és ott próbálják a küldetésüket, a telefonszolgálatokat és minden egyebet teljesíteni. És még egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy Magyarország igen nehéz helyzetben van, mert miközben a miniszterelnök vállalt egy békemissziót és járt Oroszországban, miközben uniós tagként el kell ítélje nagyon helyesen a magyar állam és a magyar állampolgárok elsődleges érdekeit figyelembe véve azt, ami történt, közben ott vannak több mint 2000 kárpátaljai magyarság ott van, akinek megint a sorsát figyelni kell, nézni kell, és bármilyenféle segítségre van szükség, azt rögtön abban a pillanatban meg kell adni. Legyen az gyógyszer, legyen kötszer, legyen egyébfajta segítségről szó. Nos, én azt gondolom, hogy hát, ha igaza lesz most az egyszer Erdogan török elnöknek, ugye, aki azt mondta, annak a reménynek adott hangot, hogy az oroszok beavatkozása akár még megnyugvást is hozhat a térségbe, ezt nem tudhatjuk. Várjuk a fejleményeket, hiszen elöntenek bennünket a hírek, és hát bizakodjunk. Bizakodjunk. No, minél hamarabb vége lesz. És akkor menjünk tovább, hiszen az elmúlt adásban elkezdtük a futballt. Egy rövid felsorolás következik. A magyar első osztályról beszélünk. Havi 20-22 milliós fizetések sem ritkák, nettóban értendő. Az átlag 4 millió forint az NB1-ben. Ami azt jelenti, hogy 2015 óta négyszeresére nőttek a bérek. Hegyekben vannak a légiósok, 10 nagyvárosnak nincs Magyarországon csapata, ami ha megnézzük a mi térségünket, tehát Közép-Európát, az ilyen nincs máshol. Csökkenő nézőszám van, miközben ugye Csányi Sándor 2016-ban azt jósolta, hogy mostanra elindul körülbelül a 7-8 ezer átlag nézőszáma 5 ezeret, jelen pillanatban csak a Fradi és a Debreceni csekedhet ezzel, 12 csapat van. És hogy a légiósok hogy állunk, ezt egy felsorolást még engedj meg, a Fradi vezet 26 légióssal a keretében, Mezőkövest 20, Kisvárda 18, Vidi, Molfehérvár 19, Újpest 15, MTK 15, Puskás Akadémia 13, Honvéd 10, Zalaegerszeg szintén 10, Gyirmóton 8, Debrecenben 6, még Pakson, mint tudjuk, Haraszti Zsoltéknál nincs légiós, egyetlen egy sem. Menjünk sorban. Én azt gondolom, hogy azzal, hogy négyszeresére emelkedtek a bérek, tartjuk a lépést Európával. Nagyon is megéri ma már Magyarországra igazolni. Ezért van a rengeteg légiós is, hiszen egyik oldalról ugródeszkának tekintik, másik oldalról pedig már nagyon közel vagyunk a nyugat-európai bérekhez, mármint a középcsapatok béreihez. Mi lehet ennek az oka? Igen, én szeretném azt, mint mindnyájan, hogyha nagyon köszönöm, hogy ezt a listát felolvastad, mert nem olvastad volna fel, akkor meg is kértelek volna. Mert innen látszik, hogy tulajdonképpen, hogy a szó, hogy is mondjam, nemes értelmében milyen szomorú és tragikus helyzet áll fenn,
mindenki nagyon szeretné, hogyha már a bérek az európai szintek minőségét érintik, akkor a játéknak a minősége is körülbelül a bérek szintjéhez kéne közeledjen. Az a tragikus ebben az egészben, hogy miközben ennyi idegen légióssal rendelkeznek az NB1-es csapatok, aközben ugye Magyarországon most már 7-8, de most már lassan 10 olyan futballakadémia van, ahol nagyon-nagyon tehetséges fiatal futballistákat nevelnek, és ma már azt mindenkinek kell tudni, hogyha egy fiatal tehetséget egy ilyen futballakadémiába beadnak, hogy így mondjam, a szülők s a család, hosszú éveken keresztül a családnak tulajdonképpen anyagilag, időben, erőforrásban, energiában alá kell rendelni a magát ennek a fiatalnak a neveléséhez. Erről számos példát tudunk, ez az egyik. A másik dolog pedig az, éppen a minap olvastam, hogy például most a Fradiba hoztak, összesen 5 új játékot hoztak megint, ebből 2 nigériai, 1 brazil, 1 argentin, és egy Gyergyó Szentmiklósi születésű, a Sepsiszentgyörgyi csapatnál játszott, Pászka. Ami most a Pászka Lóránt, igen, aki egy nagyon tehetséges játékos, miközben például egy Hand nevezettű közép csatárt, ugye Paksról, akit én egy nagyon tehetséges játékosnak tartom, de én ugye nem vagyok szakember, hanem a szakemberek is annak tartodnak. Dunaszerdahelyre ment, és a Szántó nevezetű ifjú nagyon-nagyon tehetséges futballistát, aki a Fradinál 9 meccsen szerepelt ebbe a bajnokságba, de meg kellett volna nézni, hogy mozog és milyen tehetségben ebben a gyerekbe, őt is elengedték Dunaszerdahelyre. Na most az a probléma, hogy ezek a játékosok, tisztelet a kivételnek, és senkit nem akarok bántani, akiket a Ferencvároshoz. Most már ezt átvette az MTK. Az MTK ezelőtt 2-3 évvel, de inkább 2 évvel még nagyrészt hazai, budapesti, hazai játékosokból állt, és kiváló olyan futballisták játszottak, akiknek a klubhűség 20-25 éven keresztül tartott, és most nem olyan zsdék, a Kanta Józsefről beszélek, aki egy olyan fél éve vonult vissza. Ő egy példaképe lehet a magyar futballistáknak, hogy mit jelent a klubhűség, és még akkor is a klubhűség volt, hogyha nem ment el a Fradiban, nem igazolt át a Újpesthez vagy a Honvédhez, csak azért, hogy bekerüljön a válogatottba, szerintem megérdemelte volna, hogy bekerüljön. De az a probléma, hogy ezek a játékosok európai mércét, nyugat-európai mércével mérve, másod-harmad, nem bántva őket, negyedrendű játékosok, és én szerintem, hogy a Fradi vagy akár más csapatuk így szerepeltek legutoljára az európai kupákban, ez ennek is köszönhető, és az egy más kérdés, hogy milyen edzőket hozunk Magyarországra, hogy szerintem egy edző, magyar edző ínség is hiány van Magyarországon az NB1-be és az NB2-be is. Erről is érdemes beszélni, és hogyha hát a Csányinak az ígéreteit azokat hagyjuk is, itt a magyar futball szakértőiről lenne szó, olyanok, amilyenek voltak egy Mezei, mint egy Egervár is, és a többiek, akik véleményt kéne formáljanak arról, hogy tulajdonképpen mit is lehetne itt tenni. Igen, egy kis adalék és egy kis kitérő is egyben. Ugye arról beszélnek, hogy mindenhol sok a légiós a magyar csapatokban. Most erre a válasz egyértelmű, ha a női kézilabdát nézzük, akkor egyértelmű, hogy a Győr és a Fradi Európában a legjobb, ami azt jelenti, hogy a világon is a legjobbak. Ugyanez vonatkozik, ha úgy tetszik, az összes többi olyan csapatra, tehát, és ha azt mondjuk, hogy kosárlabda, ott is nagyon sok a légiós értelemszerűen, viszont a nőknél egy nem különben, de ott azért a Sopron és a Szekszárd megint csak európai élvonalában van. Jó példa például a fehérvári Jégkorong, nálunk is vannak légiósok, viszont remek utánpótlás nevelés van, és fantasztikus nézőszámok. Tehát tudomásul kell venni, hogy egy klubnak azért van 1000 nézője, nincs is kinek szurkolnia. Én nem tudom, hogy, tehát itt most vissza kell, hogy térjek röviden Csányi Sándor akkori nyilatkozatára. Az MLS voltaképpen nem tett semmit ennek megakadályozására. Egy-egy
ha úgy tetszik, goromba hangvételű megnyilatkozás tőle, hogy majd intézik, miközben továbbra is 12 csapatos az NB1, és most néztem az összefoglaló statisztikát, 2100 néző van, és a 2000 átlagban, és a 2100 nézőben benne van a Fradi több mint 10.000-es mérkőzései, mert a Debrecen 6-8-9.000-es mérkőzése, hiszen tudjuk, hogy a Fradi olyannyira népszerű, hogy elmegy vidékre, és akkor is megtöltik a Fradi drukkerek a stadiont. Mi lesz akkor a 12 csapatos első osztállyal? Hiszen valljuk meg, a 10 nagyvárosból Magyarországon, és erre egész Közép-Európában nincs példa, hiányzik az NB1-es első osztályú csapat, és nulla az esély például az idén is, hogy kettőnél több, ugye elabból nem tud feljutni. Evel kapcsolatosan röviden három dolgot szeretnék mondani. Az egyik az, hogy tragikusnak találom azt, hogy a magyar nagyvárosoknak, megyei jogú városoknak majdnem felében nincs NB1-es labdarúgó csapat, ez az egyik. A második, hogy az 1978-as világbajnokság után, aztán a 82-es világbajnokság után, amit ugye, ha jól emlékszem, az olaszok nyertek, mikor talán Rossi 3 gólt rúgott a döntőbe, az UEFA hozott egy olyan határozatot, hogy minden nyugat-európai nagyklubban, Nyugat-Európában 3 idegenlégiós lehet, és abból egyszerre a pályán 2 lehet. Emlékszem, hogy például a Valencia régi nagycsapatában 80-as évek közepén a két idegenlégiós, aki mindig szerepelt, az Kempes volt és Bonhof. Egy két világklassz is. Magyarországon én mindenképpen bevezetném a minimum a 14 csapatos NB1-es rangsort, mert szerintem 12 csapat, ez a dolog nem működik, mert valaki egy döntetlent után, egy győzelem után felkerülhet, egyet léphet, kettőt egy döntetlen után, felkerülhet 3 helyet, 3 pont után, se kikap, lekerülhet rögtön 2 mérkőzés után, vagy 1 mérkőzés után az utolsó előtti helyre. Tehát ez nem tud, 12 csapattal nem tud kielégített lenni a mezőny, amellett a tehetségek feltűnése szempontjából is fontos, és a harmadik dolog, hogy ugyanezt a szabályt bevezetném, hogy egy fordulóban, egy klubban 3-nál több játékos nem szerepelhet az első 11-be, hogy a magyar tehetségeknek helyet adjunk. Most volt tegnap ugye a Montenegróval a férfi magyar kosárlabda, tehát Magyarország-Montenegró találkozó, ahol megint az új magyar játékos egy naturalizált amerikai volt a Hopkins, ha jól emlékszem. Senkit nem akarva bántani, mégis azért egy magyar nemzeti válogatott bármilyen labdajáték van benne, bármilyen sportrendezvényen, az mégiscsak a magyar ország, a magyar nemzetet képviseli, és ezért pedig a lehetőség szerint a magyar nemzetiségű, a mi magyar edzőink és klubjaink által kinevelt sportolók kell, hogy legyenek. Egyetértek. Nos, hát ennyi fért be az időnkbe. Én azt gondolom, hogy azért érdekes dolgokról tudtunk szót váltani. A következő beszélgetésünk ugye a klímavédelem lesz a kulcskérdés. Azt hiszem, hogy ez is nagyon-nagyon fontos. Én Lukács Józsefnek köszönöm szépen, hogy megtiszteltél. Én is köszönöm a meghívást. Kedves nézőink, mi pedig akkor a következő beszélgetésben, ahogy ígértem, klímavédelem és sport, hogy mi, az még legyen egy kicsit a mi titkunk. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra, minden jót kívánok.